Szép estét kívánok, köszöntöm az Agrárinfo nézőit. Ebben az esztendőben is megrendezték a palotavárosi tavaknál a székesfehérvári halünnepet. Idén mintegy 80 csapat főzött fantasztikus ételeket. Ami tavasszal a hal, ugye az ősszel aztán a lecsó, ez a két nagy gasztrófesztivál a városban, mind a kettőre jó hangulat, a kedves mosoly és a nagyon-nagyon jó programok jellemzőek. Székesfehérvár polgármestere ezekkel a szavakkal köszöntötte a 7. fehérvári halünnep résztvevőit. A palotavárosi tavak mellett megrendezett gasztroesemény köszöntőjében két területi képviselő is felszólalt, akik nyomatékosították, a városrészt egyként gondolkodik és egyként is ünnepel. Farkas László képviselőtársammal sokszor szoktunk beszélgetni, és mindig az a konklúziónk, hogy nem kell a határokat igazából figyelembe venni. Hanem a programok 9 órakor kezdődtek hivatalosan, de addigra már az összes főzőcsapat elfoglalta helyét, hogy elkészüljenek a halétellel, amit a zsűrizésre szántak. Akadt olyan is, mint Vinocai István, az Alba Régia Horgász Egyesület tagja, aki csak az élményért jött el. Kérésünkre elárulta a jó halászlé receptjét. Sima ponthalászlé. Semmi specialista, csak a pontyot dolgozzuk föl. A belsőségből lesz alaplé, és utána megy bele a szelet. Fő kell rá készülni, mert azért teszünk bele kis kárászt, akkor a belsőséget, akkor a fej, meg az alaplé, és akkor utána a halszelet. Halszeletnek is lényeges, hogy lesózva, stb. Úgy tesszük bele. Per pillanat egy saslik lesz majd, egy halas étel, ami ugyanúgy, mint a rablóhús, körülbelül csak halból lesz, nagyon sok zöldséggel, meg szép friss zöldségekkel lesz. A hátra mögött pedig készül a halleves, ez süllőből fog elkészülni, süllőhús lesz bele főzve, ugyanúgy fog elkészülni, mint egy húsleves, kicsit másképp, ugye halból lesz elkészítve, és lesz hozzá egy nagyon különleges dolog, az pedig lenn ikrával töltött tészta, rudocskák lesznek belefőzve a végén. A megmérettetésre két kategóriában lehetett indulni, halászlé és egyéb halételek kategóriában. Rencsár Pál séf elkötelezett híve annak, hogy a halételek nem feltétlenül a halászlénél kezdődnek. Szeretnénk egy kicsit újat mutatni a nagy közönségnek, mert nem csak halászléből áll a világ, nagyon szeretjük a halászlét, de vannak halból készült ételek, amik nagyon finomak, és hát el lehet készíteni bármit. Tehát azért csinálunk egy saslikot, egy hallevest, ami tényleg nem halászlé, de mégse, és mégis halból készült. Nem használunk piros paprikát, tehát egy igazi magyar jellegű fűszer adja a piros paprika, most nem fogunk használni, illetve egy nagyon picit fogunk használni, de csak magába, az ikrába, hogyha megpirítjuk, de egy minimális mennyiséget. Ugye a saslik meg az, hogy mindenki fél a haltól, hogy ha föltűzzük egy pálcára, hogy fogjuk megsütni, ugyanúgy fogjuk megsütni, semmi különbség nincsen, ugyanúgy meg fog állni, az a lényege, hogy a halnak az alsó has részét kell használni, mert nincsen szálka, és ennyi a különbség, nagyon finomakat lehet készíteni. Aki csapat nélkül érkezett az ünnepre, az sem maradhatott halétel nélkül. A város kandérjában idén is készült halászlé remek, amiért a nemzetközi mesterszakács Krenyovszki Károly és a királyi város ízmestere Paminger Ede volt felelős. Ez a város halászléje, 1200 adagra főzzük. Azt kell erről tudni, hogy akasztóról hozottuk a pontyot minden évben. Ez a ponty a feldolgozásánál eredendően szálkamentesített, olyan gyors késeken keresztül megy át, hogy itt olyan apróra vágja a kés a szálkákat, hogy ezáltal a sózés után és a főzés után gyakorlatilag teljesen szálkamentessé válik maga a halászlé. A paprikát magát azt Szegedről hozzuk, egy paprika feldolgozó manufaktúrától, a tésztát, az is egy primum kategóriás tészta, az a Stranszki féle gyufatészta Bajáról, az is eredendően ebbe a primum kategóriás történetben. Annyival egészült ki a tavalyi észre viszonyítva az idei halásznénk, hogy minden egyes halászléhez egy ásványvizet vagy egy pohár jófajta csóbaféle rozébort adunk, ami nem utolsó sorban, az is primum kategóriásnak után az is aranyérmes. A halünnep repertoáriából nem maradhatott ki a halfogás sem. A palotavárosi tavakon az ünnep alatt javába folyt egy horgászverseny, ahol több tucat pecás merítette botját a vízbe a jófogás reményében.
A főzéshez és az önfelett szórakozáshoz a zenét a Handa Banda zenekar adta a délelőtt folyamán, mert volt lehetőség a szórakozásra bőven. Számtalan ügyességi játék várta a kisebbeket, vására az idősebbeket, és az autózás történelmének szerelmesei pedig elmerülhettek a klasszikus autók látványában. A városi programszervező iroda gyakorlatilag összeállított egy olyan kínálatot, ami szerintem minden réteget lefog. Tehát itt a legkisebb gyermektől kezdve az életkorú nyugdíjasig mindenkinek szerintem van szórakozási lehetőség, és azt se felejtsük el, hogy rendkívül jó halételeket lehet megkóstolni itt a helyszínen. Ez egy örömünnep a palotvárosok számára. 7 évvel ezelőtt álmodta meg a Fehér megyei Horgászszövetség, hogy egy halünnepet kellene rendezni Székesfehérváron, és hát egy ideális hely, hol is lenne a plavak mellett, és az Palotavárosban, hál' Istennek, vannak tavak, és itt rendezünk meg 7. alkalommal. Ez az emberek számára egy, úgy érzem, ha az idő is jó, akkor egy kellemes időtöltés, szórakozás, megkóstolják a halételeket, programokat nézik, és én is azt vallom, amit a Viza képviselőtársam is mondott, ilyenkor elmosódnak a határok. Palotaváros egy városrésztén tekintve, minden palotavárosit szívesen látunk és várunk a programokra. Úgy érzem, hogy ma is szép lesz, jó programokkal és jó halászlével hozzá. A halünnep életre hívásának egyik fő célja a halfogyasztás népszerűsítése volt, ami közegészségügyi kérdés manapság Magyarországon. Hát nézzünk meg például a japánokat. Tehát a japánoknál mondjuk a szív- és érrendszeri betegségek azok ismeretlenek. Azért úgy gondolom, hogy nekünk Közép-Európában nagyon komoly lemaradásunk van ezen a területen. A hal az egyik legértékesebb fehérjeforrás, hanem a legértékesebb fehérjeforrás. Én azt hiszem, hogy mindenki, aki halat eszik, az csak magával teszi jót a saját szervezetébe. Ezt fel kell ismertetni a magyar emberekkel. Picit konzervatívok vagyunk, tehát nehezen lépünk ki abból a fajta táplálkozás kultúrában, amit megszoktunk évtizedeken keresztül, amire nevetnek bennünket a szüleink. De én azt gondolom, hogy az ilyen rendezvények nagyon jó lehetőséget teremtenek arra, hogy picit rásegítsünk erre a változásra. A halünnep a város második legnagyobb gasztrofesztiváljává nőtte ki magát az évek során. Bizonyíték erre, hogy 78 csapat ragadott kést, és az 1200 főre készült város halászleve is elfogyott. Viza Attilát kérdeztük, mit jelenthet ez az ünnep a városrész lakóinak. Egy jó alkalmat, hogy lejöjjenek és főzzenek egy finom halászlét, de azon túl szerintem Palotaváros civil szervezeteinek is lehetőséget ad arra, hogy megmutassák magukat. Ez így is van, hiszen több civil szervezet vette a bátorságot, és összefogta a kis csapatot egy csapatépítésre, és lejöttek ide halászlét főzni. Én azt gondolom, ahogy polgármester is fogalmazott imént az interjúban, rádió interjúban, hogy azok a közösségi tereket, hogyha fejlesztjük és programot viszünk rá, akkor a közösség az birtokba fogja venni, és nagyon jól fogja magát érezni. Ízlések és pofonok, ahogy tartja a közmondás. Megkérdeztük hát interjú alanyainkat, milyen halétel a személyes kedvencük. Az én kedvenc halételem, hát nem is tudom, hát talán a süllő, ugye a leves is süllőből fog elkészülni. A süllőt igazániból sütve nagyon finoman lehet elkészíteni, akár füstölszalonnával, házi füstölszalonkával, sonkával, de lehet egy batyuba elkészíteni, egy békon batyuba a süllőhúst befűszerezve. Hát ilyen körülbelül ilyen ételek. A filét szeretem, tehát a halfilét. Éppen legutóbb ettem egy harcsa ponty filéből készült halászlevet. Süllő a tepsibe, citrommal a szájába, karácsonyi vacsoránál ez az én feladatom. Én azt szeretem, és hát nem mondom, hogy jó, de igazából jó szokott sikerülni. Nagyon szeretem itt a horvát tűzoltók, amit itt a rendezvényen minden évben elkészítenek, ez egy csiptetett ponynak hívják. Ebben az a zseniális, hogy gyakorlatilag nem áll semmi másból, csak halból és sóból. És egy pálcára, egy fűszva pálcára föltűzik a halat, és gyakorlatilag az alatta eloltott tűznek a parazsán, ez meg is párolódik, meg is sül, szóval egy szenzációs ízvilágú étel készül belőle. Jó halból készüljön, gyakorlatilag nincs olyan kategória, amit én nem ennék meg a halból. Sütve, főzve, rántva, párolva, füstölve, gyakorlatilag bármilyen elkészítési módon, én megeszem és szeretem. Ki a Bajaira, ki a Szegedire, ki a Kulcsira esküszik. Halászlé vagy halleves, sütve vagy főzve, bárhogy is döntünk, a halételért mindig is hálás lesz a szervezetünk. Segít a kormány, mégpedig a szárnyaló gazdaság programmal.
Nagyon fontos konferenciát rendeztek Székesfehérváron, a Nemzeti Húsgalamb programról esett szó. Vögyös Zsolt a Fejér megyei kormányhivatal főosztályvezetőjének megnyitójával kezdődött meg a megyeházán a szárnyaló gazdaság stratégiai tanácskozás, amelyet a Nemzeti Húsgalamb programnak szenteltek. Szeretnénk elősegíteni a program sikerét, és szeretnénk azt, hogy minél többen információkat és tudást szereznének a programnak a célkitűzéseiről. A Fejér megyei kormányhivatal filozófiájának és munkatársainak mindennapi szakmai feladatjegyzésének van egy alap kérdése, meghatározott a munkavégzésünket, ez pedig az, hogy miben segíthetünk. Azt gondoljuk, hogy teljesen jogosan elvárt szemléletmód ez a közigazgatás működtetése területén, a közigazgatás szintelén, hiszen ügyfeleink, akikkel kapcsolatba kerülünk, a munkatársainkkal találkozva alakítják véleményüket a közigazgatás működéséről, a kormányhivatalról, magáról, az államnak a működéséről. És mi azt szeretnénk, hogy ezek a kialakult vélemények pozitív gondolatokat ébresztenének, és azt szeretnék, ha megelégedettséget tükröznék. A konferencián Bárdos István miniszteri megbízott ismertette a szaktársza terveit a résztvevőkkel. Alapvetően azért is szervezzük már most közel fél éve Magyarország több városába, több térségébe ezeket a konferenciákat, hogy azokat az ismereteket, amik a húsgalomb-tenyésztés szakmai része, illetve a újrainduló program szervezeti része, megismertessük az emberekkel. Én úgy vélem, hogy az információ az minden szinten nagyon fontos. Én szeretek az emberek közelébe és az emberek közé lemenni, és ott biztosítani őket arról, hogy a programnak az indulási és újrakezdési lehetőségei azok korlátlanok Magyarországon, hiszen ha a múltunkból élnénk, akkor azt mondanám, hogy Európa vezető húsgalamb, vagy a szakma egyes része szerint haszongalambként ismert ágazat az újra fejlődjön, vagy újra toppon legyen Magyarországon. Ez egyben azt is jelenti, hogy a szaktárca kiemelt figyelmet fordít a galambtenyésztőkre? A szaktárca a állattenyésztés, mezőgazdaság állattenyésztési oldalaként és nagyon fontos elemeként kezeli a húsgalambtenyésztést, és azt a pozíciót, ami ma a vidéki programban vidéken élő emberek megélhetéséhez hozzásegíti a mezőgazdaságból, vagy a mezőgazdaság kiegészítő jövedelemként élőket, az egy nagyon fontos kiemelt programja. Bódis Tamás a Fejér megyei kamara alelnöke határozottan kiállt a szaktárca programja mellett. A Fejér megyei húsgalambtenyésztők szakmájuknak csúcsán állnak, és kiváló rendszerben gondolkoznak, tekintettel arra, hogy a húsgalamb tenyésztésnek van múltja, jelene, és ez a konferencia is azt célozza, hogy jövője is legyen. A múlt az azt jelenti, hogy évszázadok óta működik a húsgalamb tenyésztés, jelen pedig azt mondja, hogy Európában kívánatos a húsgalamb, hiszen Svájc, Franciaország, Németország komoly felvevő piac. És ha Magyarország be tud kapcsolódni ebbe a rendszerbe, akkor a gazdálkodóknak egy komoly vállalkozási kisegítő tevékenysége lehet, ami profitot termel és megfelelő jövőképet indukál. A tanácskozás legfontosabb célkitűzése, hogy elindítsák azt a programot Fejér megyében, ami lehetővé teszi, hogy a tenyésztők kihasználják a növekvő keresletet, amely a húsgalamb iránt nyilvánul meg Európában. Magunk részéről, mint a V60 egy alberegű galamb és kisállattenyésztő egyesület képviselői, egyrészt szakmai hátteret, másrészt pedig egy szervezeti formát kínálunk fel azoknak, akik a jövőbe ebben a haszongalambtartásban látják az egyik alternatív lehetőséget. Hogy áll ma a magyar húsgalambtenyésztése az európai viszonylatokhoz mérten? Sajnos egy 70-es évek, 80-as évek elejé fellendülés után gyakorlatilag leült ez a úgynevezett ágazat. Látok benne alternatívákat, részben saját felhasználású, részben pedig kisebb közösségek, esetleg árutermelő gazdaságok megjelenési formájában. Szűcs Antal az Alba Régia Galamb és Kisállattenyésztő Egyesület elnökeként amondó, minden lehetőséget meg kell ragadni, hogy a galambtenyésztők a piac teljes jogú tagjai lehessenek. A rendszerváltással a magyar galambhús termelés
az padlóra lett küldve, mert megszűntek az áfészek, akik az egészet mozgatták, és ezáltal a tenyésztés is visszaszorult annyira, hogy ma már csak a dísz és postagalambászok vannak. A mi egyesületünk 50 fős, a Székesfehérvár V61-es, ebbe körülbelül egy harmada tart olyan galambokat, illetve tenyészt, amelyek galambhús termelésre alkalmas. Mi a meglátásod, van-e jövője a húsgalamb tenyésztésnek, annak tükrében, hogy Nyugat-Európában mindenképpen népszerű? A galambhúsnak, amióta az ember étkezik, azóta van jövője, mert az ősember is a sziklákról, a szirti galamb tojásokat, fiókákat, esetenként a galambokat megfogta és fogyasztotta. A későbbiekben, amikor a társadalmi rétegek kialakultak, akkor is az elitnek az asztalán mindig megtalálható volt a galamb. Hogy úgy mondjam, az 1848-49-es európai események hozták az európai galambtenyésztésnek a fellendülését. Utána az első világháborúig kifejlődött az, hogy főleg az Alföldön, a tanyákon, minden egyes tanyán galambdúc volt, és nagyon sok család akkor fogyasztott húst, amikor a galambot vasárnapi levesfőzéshez leszették a galambdúcból. Tehát a galamb, mint emberi táplálkozása alkalmas, és a általam ismert húsok közül talán a legtöbb az emberi szervezet számára felvehető ásványi anyag fehérje és olyan összetételbe, amit egy az egybe az emberi szervezet tud hasznosítani jelen van, így van jövője, és ezt nyugaton a tehetősebb államokba már felismerték, és a köztudatba is kezd ott is elterjedni, ott sem mindenkinek. A Nemzeti Vidékfejlesztési Hálózat Fejér megyében is mindent megtesz azért, hogy a tenyésztők a kor szellemének megfelelően az agrárgazdaság sikerágazatává válhassanak. A Magyar Nemzeti Vidéki Hálózatnak nagyon fontos, hogy támogassák azokat a kezdeményezéseket, amelyek a vidéken élőknek a vidéki életminőséget javítja. A Magyar Nemzeti Vidéki Hálózat tavaly évvégén szerződést kötött a minisztériummal, az Agrárminisztériummal egy keretösszeg erejéig támogatja a húsgalamb programot, azt a programot, amely arra hivatott, hogy a vidéken élő dolgozó kisebb háztáji gazdaságoktól egész a nagy termelőkig egy rendszert alakítson ki, amellyel a húsgalamb újra az asztalunkra a fogyasztókhoz kerülnek. A miniszteri biztos az imént arról beszélt, hogy a szaktásza felkészült arra, hogy tovább segítse ezt a fejlődést. Ez miként valósítható meg itt Fejér megyében? Én úgy gondolom, hogy Fejér megyében tradíciója van annak a galamb tenyésztésnek, amellyel ezt itt újra lehetne éleszteni. Igaz, hogy az országos program első lépéseként, mint a miniszter biztos úr is elmondta, az északi régió, Magyarország északi régiója lesz hivatott, de én reménykedek abban, hogy az itteni húsgalamb tenyésztéssel foglalkozók lendületet kapnak, és első nyertesei lehetnek ennek a programnak, hiszen látom és érzem azt, hogy az ezzel a tenyésztéssel foglalkozó galambtartó kis tenyésztők úgy, mint a Kertexpon is szívesen veszek részt, és egyfajta támogatói annak a folyamatnak, és haszonélvező annak a folyamatnak, amelyel a galamb az asztalunkra kerülhet. A programban előadások hangzottak el, a felvásárlás, a feldolgozás, a piacra jutás megszervezése és a tenyészcentrumok kialakításának témakörében is. Kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket, találkozunk a jövő héten ugyanebben az időpontban, ugyanitt. Viszontlátásra!